elemzés elvégzése. Jó, megyünk a Baker Streetre és elemezzük a cuccot. De még, hát a növényt most már tudjuk, hát gyanítjuk, hogy melyik lehet, hogy a 3 mérgező közül. De nekem ez még mindig fura, hogy hát később lopták el ezeket a növényeket, tehát nem gyárthatták le a mérget ők, ha csak nem jártak kétszer is ott. I imagine that one of these plants would be capable of releasing a toxic vapor. I need to find out exactly how it could be done. I shall begin now. Watson, if you are at all optimistic to have dinner this evening, then I'd recommend that you put on the gas mask. Mi van? Hát szurkáljuk meg. My word! It shot a spike at me after I stabbed it with a pin. I imagined that its reaction would be ferocious if I increased the strength of my attack. My word! It shot a spike at me after I stabbed it with a A kutya fáját. I imagined that its Hát szurkáljuk meg a reaction would be többit is. ferocious if I increased the strength of my attack. No reaction. De It ilyen appears to növények have fallen léteznek. inactive after being disturbed. Aha, tehát hogy ő visszavonulót fúj. Értem. Jó. This is a strange and unusual plant. Hogy ennyi? A prickly plant. Egy tüskés A növény. carnivorous plant. Egy húsevő. Ez kurva... Na jó, hát... Hát azt oda szórjuk a izé. I find the behavior of predators utterly fascinating. Jó, te ragadozol, de ezt eddig kitaláltuk volna. Akkor ez meg erre fog... It appears to open after being soaked with alkaloid. És utána megszúrjuk. It closed again. I believe I saw a small cloud of gas. I wonder what secrets this plant is hiding. Perhaps if we agitate it to a greater extent whilst it is opened, it will reveal a little more. Nagyon nagy, nagyon nagy. Jó. Meglocsoljuk. Igen. It appears to open after being soaked with alkaloid. Nyugi. This is a strange and unusual plant. It closed again. I believe I saw a small cloud of gas. I wonder what secrets this plant is hiding. Perhaps if we agitate it to a greater extent whilst it is opened, it will reveal a little more. It appears to open after being soaked with alkaloid. This is a strange and unusual plant. Tegyünk bele kukacot. It closed again. I believe I saw a small cloud of gas. I wonder what secrets this plant is hiding. Perhaps if we agitate it to a greater extent whilst it is opened, it will reveal a little more.
Várjál, ennek a kettőnek... Becsukódik. This plant becomes inactive after being drenched with alkaloid. This plant seems to have had no reaction from the caterpillars. Jó, tehát tűzszórásra ez nem csinál semmit, ez támad meg támad. Alkoholidra ez meg ez bezárul, ő kinyílik. Ez megeszi a hernyót, ez nem csinál semmit, meg ez se. És egymás mellé kéne valahogy valamiért letenni őket, és mondjuk ez leharapta innen. Mondjuk akkor csináljuk azt, hogy... It appears to open after being soaked. My word! It shot a spike at me after I stabbed it with a pin. I imagined that its reaction would be ferocious if I increased the strength of my attack. It closed again. I believe I saw a small cloud of gas. I wonder what secrets this plant is hiding. Perhaps if we agitate it to a greater extent whilst it is opened, it will reveal a little more. Jobban megmozgatjuk, ezt nem értem. No reaction. My word! It shot a spike at me after I stabbed it with a pin. I imagined that its reaction would be ferocious if I increased the strength of my attack. Mi az, hogy nagyobb erővel támadnám meg? Mivel tudom nagy erővel? Valamivel meg tudom támadni? It appears to open after being soaked with alkaloid. Igen, na és az most meg fogja majd szúrni. Toxic gas with spores. Extraordinary. The plants would be capable of killing only if they were directly next to the victim and stimulated at precisely the right moment. Let us take our caterpillars to the Colonial Collection Room. We may see things more clearly there. It is too early, Watson. Our suspects will be there. Let us investigate Kew Gardens one more time and ask some questions. Tehát az volt, hogy egy hernyót ráraktunk a izére, rá kellett önteni mérget a cuccra, és azt, nem, és a hernyót kellett rárakni, az volt az indikátor. De miért kellett ilyen bonyolultan megölni, nem lehetett leütni? Nem is értem.
Csak már haladni kéne, mert izé van. Bassza meg, mindjárt meccs. Kew Gardens. Nem baj, most már érzem, hogy közel járunk. Ja, várjál, következtetések addig. Szerintem ő nem rendelkezett. Jó, közel vagyunk már. Can you tell me if you saw Mr. Montague Dunn on the day of his death? Yes, of course. I met him, and we went to see Albert, his son, at around 9:30. He appeared quite calm. What were you doing on the morning of the accident? After paying multiple visits to Albert, I had a little talk with Miss White. Then I returned to my desk to complete some paperwork. Suddenly I observed that Mr. Dunn was not feeling well, so I ran immediately to fetch Albert. I clearly remember that it was around 10:30, for I was late that morning. Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation. Jó, hallgassunk ki még egyszer mindenkit. Your father's death does seem highly suspicious. What were your movements here on that day? Suspicious? Well, I was working in the seed house, taking care of Lysa something, or Lear Pontus, or... No, wait. Ah, these Latin names. And I spent so many hours trying to memorize them. Did you see your father that day? Yes. He came here with Mr. Hamish for his weekly visit. There was nothing unusual about that. And then? Nothing. They stepped out to the backyard. It was perhaps 20 minutes before 10 o'clock. Then about 10 minutes later, I saw my father heading for the dry tropics room while Mr. Hamish returned here. And Mr. Hamish and Miss White, what were they both doing that morning? Mr. Hamish visited me a couple of times. I also saw him returning from talking with Miss White, and that was at 10 minutes past 10. But then he ran back here to me to tell me that my father was feeling unwell. We hurried across to the water lily room, and I found my father lying dead on the floor. Oh my God. Thank you, young man. We shall see you again soon. Lesz itt valami? Vissza kell ide jönnünk. Ugye itt volt a... Itt találtuk őt meg, oké. Itt lesz a izé, az a... Ez a száraz, nem tudom milyen szoba, igen. De itt sincs semmi. Nincs. Dry tropics. Igen, ugye ide ment be. Tudod, hogy így juttattak be valamit a izébe, és
a növény ugye elkezdett reakcióba lépni, tehát kinyílt az a szar, és amikor gondolom az öreg bement és a hernyókat így elkezdte pakolgatni a izére, az megette a hernyót, az kiszórta a tüskéit, és ugye így kijött a mérgező anyag. A water tank. Ja nem, de ide kell jönni. A ventilation system. It should regulate the temperature of the staff buildings. Érdekes dolog. Mi ez egy érdekes dolog, bazd meg? Can you tell me what Mr. Dunn was doing upon the day of his death? I can, but there is nothing very special to say. I was in the laboratory when I saw Mr. Dunn heading towards me. Tuesday is the day of his weekly visit. It was supposed to be at 9, but he was 10 minutes late, as usual. And then? Well, he came in to say good morning. Then I saw him spend 2 or 3 minutes by the plants outside the laboratory. After that, he ran out in the direction of the nursery, where Mr. Hamish was working. He was always in a rush during the inspection, you see. I would pity anyone who stood in his way. And that was the last time you saw him? Yes. I stayed in the laboratory until 20 minutes to 11, when I heard the cries of Albert and Mr. Hamish from the large glass house. I joined them as soon as I could, for I knew that something must be very wrong. What exactly were you doing in the laboratory? I was recording an experiment for my thesis. I only stopped my work once when Mr. Hamish visited me briefly around 10 o'clock. You say you were recording an experiment when the tragedy occurred. Might I listen to the roll? Certainly. Please do. You will find it in the laboratory. It is number 320. Hát ezt már Thank you, meghallgattam. miss. Ja. Everyone has gone, Holmes. The way is clear. Ja, és ennyi? When Montague Dunn was standing close by the plants, the caterpillars were released and caused the deadly spores to activate. Panicking, and likely already half asphyxiated, Montague Dunn started back and knocked over the bust. He rushed to the door, but it was locked. He had to force it open with his shoulder. We already know the outcome. Montague Dunn collapsed and died not far from the De pool. kizárta be? Well, it is time to perform our experiment on the ventilation system. Na ez az. The caterpillars could only fall from the ventilation duct. Our caterpillars are in place. I'll activate the ventilation system so that they fall down. Watson, stay here and observe. All right, Holmes. Ez kezd izgi lenni. Szerintem rossz felé megyek.
Srác felé megyek? Igen. Na, közben eltűnt a izé. A csávó. Hát öntözte nagyon sokáig itt azt az 1 négyzetmétert, most már azt mondta, hogy jó. Ott egy T. Ja, hát jó, bazd meg, tudom, hogy... Hát tudom, hogy... De várjál, mert ott... Ja, de az nem az. The power is on. The engine has started. The power is on. The ventilation system is working. Ja, azért végig. Ja, mert hazamentek, de hülye vagyok, persze mondták. Azért jöjjünk itt végig. Ugye itt van, igen. Semmi. Igen, és itt van még valami. This is one of the outlets of the ventilation system. Na jó, nézzük, hogy... Hát szerintem most már közel vagyok a megoldáshoz. Na mondjad! Mi a fasz, nem estek ki? Now we need to see if we can activate the fans from Mr. Hamish's and Albert's space. Ja, megint rossz felé jöttem, bassza meg. Tehát a ventilációs rendszert... hát a Mr. Hamish vagy Albert place-éből tudjuk-e aktiválni? Ott van egy kapcsoló. We can see the interior of the Colonial Collection Room from this window. Excellent. This ventilation fan is working. Let us see if I can activate the other one. Tehát ez a Hamisé volt, és az Albert meg itt volt ugye a kis csaj mellett. Ugye? Nincs semmi. És akkor ennyi, hogyha az Albertnál nincs, akkor csak a... Ja, de ott is itt van. From here, we are unable to see the interior of the Colonial Collection Room. Perfect. Now I just need to find Watson to check the result. It works perfectly, Holmes. Bravo. Now, if you could just help me to get rid of these caterpillars. Jaj, úristen! Now we know how the murder of Montague Dunn was carried out, by activating both Albert's and Mr. Hamish's fans. But only from Mr. Hamish's workplace would it be possible to see when Montague Dunn entered the Colonial Collection Room.
Tehát tudunk akkor... Rendelkezésre nyomok. Folytasd a nyomozást. Jaj, le kéne vonni a izét? Fú, bassza meg. Tehát az egyértelmű, hogy nyírták ki. Na jó, nézzük. Dant megmérgezték. Így van. Ő nem érintett szerintem. Úgy vezet Dant, az ő... Hát igen. Sát se akar igazából, mert ő meg a hajókkal akar foglalkozni. Mondjuk, hogy a szekta mindent ellopott volna, akkor... De ő nem nagyon ért a botanikához, tehát azt tuti. Hát itt meg nincs más választási lehetőség. Szekta mindent ellopott. Ők meg nem lophatták el. De a többi ez miért nem kapcsolódik össze? Nincs még elég, vagy van még izé? De akkor azt írná, hogy kéne még több bizonyíték. Scotland Yard. Oda miért kell most menni? Még maradtak még a izéből? Oda nem megyünk. Locked. Inspector, I believe that Martin Hamish is guilty of the murder of Montague Dunn. Aha! I knew it. I'll send the lads around to arrest him. Very good. I shall wait to hear from you.
Hát erre kíváncsi vagyok. Igazából, de nem is ad több lehetőséget. Tehát a többi következtetésnél ott csak egy variáció van. Tehát ott ugye nagyon... Szindikátus szerepe is érdekes. Tehát ilyen fölösleges nyomok vannak igazából vele van, vagy fölösleges szereplők. Inspector, I came here as quickly as I could. Martin Hamish is in the large glass house. There's no need to hurry. Tehát akkor kellett bekapcsolja a rendszert, amikor látta, hogy ott van. Mert különben igen, tehát ez tök egyértelmű. Mr. Holmes? Mr. Holmes? Nagy üvegházban, az melyik? Most ő hova megy? Akkor az nem ez az. Ez se nem az. Ez se. Ez se. Akkor nem ide kellett menni. Miért próbáltak volna meg elégetni azt a szart? Egy csomó... Nem tértem még ki mindenre. Holmes, my God! Yes. We found him like that. Azt a kúra. Our messing around with the ventilation system didn't go unnoticed. Mr. Hamish realized that we knew. Inspector, could you arrange the body, please? I should like to examine it. Milyen raktárban? Hol van itt ja. The mark around the neck is very visible. He died instantly. Az komoly. Holmes, his left shoe is unique. This anomaly is often a characteristic of... A club Lab. foot. Bravo, Watson. That is the key element of this case. Akkor viszont lehet beszarok. Something about this rings very oddly. Why do you say that, Mr. Holmes? Why? Because of Mr. Hamish's club foot. Oh, I deserve to be kicked from here to Charing Cross. I should have noticed it. But, Mr. Holmes, I can't see why. No, I don't suppose you do. You must recall that Mr. Dunn was locked inside the Colonial Collection Room by the murderer. Okay. If it was Mr. Hamish, he would have had to run up to his workplace to trigger the fan situated above it, taking into consideration the condition of his foot. Well, it is still possible.
Perhaps, but it is rather strange that such a person as Mr. Hamish decided to base his plan on the speed of his gait. You mean to say that somebody helped him? So the suicide is questionable? Correct. Mr. Hamish accuses only himself in his letter, and so the investigation stops. Possibly an accomplice, then? That idea had not occurred to me, Mr. Holmes. I have another idea, Inspector. Thanks to the testimony that we have collected, we are able to rebuild the events as they took place that day. With a timeline, such as we did in the Jack the Ripper case. Precisely. Ó, bazd The meg. map at the entrance of Kew Gardens should help us with our timeline. Let us analyze the facts and statements so that we may recreate the events of that morning. Fél 10 körül, tehát a Hamish és a Dan fél 10 körül úgy 20 percet 10 előtt lehetett, tehát az 9:40, amikor Hamish és Montague Dün kimentek a hátsó udvarra. Hátsó udvarra az 40-kor volt. Ja, csak egy helyre lehet tűzni, jó. Kimentek hátsó udvarra. 10 perc múlva Dan, tehát 50-kor Dan újra kezdte a... Tehát 50-kor ez volt, és ő visszatért ide. Martin Hamish 10 órakor beszélgetett Miss White-tal. Fél 11. Magházban volt. Észre is 10 percet 10 után tért haza Miss White látogatásáról. 10 percet 10 után. Let us summarize. Montague Dunn was poisoned inside the Colonial Collection Room. He forced open the door, which means that someone locked him inside there at 10:20. Martin Hamish was last seen at 10:10. This means that he has approximately 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room. Given that he was club-footed, it is doubtful. Albert also has 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room, which is quite enough time. Miss White was last seen at 10 o'clock, which means that she had approximately 20 minutes to lock Hát the ezt eddig door. is tudtuk, hogy More igen. than enough time. Perfect, Watson. Now, let us ascertain who assisted Martin Hamish in killing Montague Dunn. Hát nem tudjuk még ezt.
Ebből... De itt vannak nincsenek itt a srácok, nem? Tehát most már le kéne vonnom a következtetést. Na, menjél ki. Nem, nincs itt. Tehát megérkezik. Let us summarize. Montague Dunn was poisoned inside the Colonial Collection Room. He forced open the door, which means that someone locked him inside there at 10:20. Martin Hamish was last seen at 10:10. This means that he has approximately 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room. Given that he was club-footed, it is doubtful. Albert also has 10 minutes to lock the door. Miss White was last seen at 10 o'clock. Perfect, Watson. Now, let us ascertain who assisted Martin Hamish in killing Montague Dunn. Na jó, hát nézzük. Szindikátus nem érintett. Dünnt megmérgezték, Hamish indítéka, Hamish lehetősége. Szerintem ő rendelkezett, mert ő kísérletezett is. White helyzete, részleges lopás. Ez is nem ért a botanikához, tehát ez tuti. És nem valószínű, hogy Albertnek lett volna erre lehetőséget, itt nem volna elég ahhoz, hogy bezárja a gyarmati gyűjtemény szoba ajtaját. Szerintem a csaj volt nem hát... De a csaj meg... A csajt meg igazából segítette izé. Nem, a szindikátus nem érintett. Nem. És nem lopott el mindent, azt tuti. És azt mondja, hogy Albert meg nem nagyon ért a kétséges, hogy meg tudta volna tanulni, hogy hogyan... Igen. De az nem is kérdés. Tehát...
Mert azt a Hamish találta ki. Tehát a Hamishnek igazából csak segítség kellett. Na nézzük. Hát az Albertnek talán több bizonyítéka van, és igazából ő is átérhetett, tehát az most azt eldönteni az alapján, hogy 10 vagy 20 perc, hát ezt így passz. Mit tudom én. De nőnek kevesebb, mert igazából... It's all over now, lad. There is no use denying it. We know that you murdered your father. Patricide by plant poisoning. Very alliterative. What? You're mad. I didn't do it. I don't know anything about botany. No! Bassza meg. Akkor csaj volt? De a csajnak mi lehetett még mi az, amire nem figyeltem? Hát a szektának biztos, tökön szúrom magam, hogyha szekta, de a szektának nem. Tehát ők annyira mellékesek voltak az egészben, hogy... De egyedül meg nem tehette. Nem tehette, mert ő visszament az biztos. Ez hogy volt tettestársa. But Holmes, how can you be certain that we'll find Miss White here? It is obvious, Watson. Just use your brain. I am using it. I do use it. Now that the rope has tightened around Martin Hamish, Miss White must act to erase all traces of her implication. After the suicide of her accomplice, there is one final trace remaining. The deadly plants of the Divine Syndicate. She will be there. Very good. Shall we go? Just one moment. Now listen to me, Watson. I shall see her alone. You will conceal yourself behind her, quietly. Whatever are you planning? Nothing spectacular. The impulses of women have always been a mystery to me. But she is a bold one, and so we must be cautious. Mi van? Ezt most nem... You can count on me, Holmes. Lehet, hogy ránk akar támadni majd a csaj, vagy mit akar csinálni? Mi? Itt van. Mr. Holmes, good day to you. You do not seem surprised, Miss White. Well, I was expecting you. Not for too long, I believe. So please tell me, as it is still unclear, who planned the murder? Was it you? You were wrong, Mr. Holmes. It was Martin Hamish, then. You managed to convince him to take on a more prominent role. You could not be further from the truth. You think that you can fool me? You don't care what I think. It is difficult to care about someone who is capable of pushing a man to his suicide. It is over, Miss White. The police will be here any minute. Over, perhaps. One moment you were here, and the next, you were on the other side. The other side? No! Stop! Mi az? I beg you not to do this, Miss White. Don't come any closer. Hoppá. Please remain calm. We can help you. Not Jó, majd one step a further. Watson elkapja. Don't try to stop me.
Stop this foolishness. You cannot truly want to die. No, it's too late. Ja, hogy ja, hogy... This is tragic, Holmes. Are you able to do anything? I'm afraid not. The poison has been fulgurating. Her heart stopped. Hogy meg tudtam volna állítani? Hát állítsuk már, vagy nem tudom megállítani? Most már leszarom, hogy már csak a második felüldőt fogom látni, de hát ez már érdekel, hogy meg tudom állítani a... Most csak én voltam béna, mire kellett volna nyomni? Igen. Vajtabintás. Igen, igen. But how... It is now after Very... What? not Mr. Holmes. you do not seem Well, not so you will... it you think You don't... it is over, miss. Over. The other side. No, stop. I beg you not to do this, Miss White. Don't come any closer. Please remain calm. We can help you. Not one step further. Don't try to stop me. Stop this foolishness. You cannot truly want to die. No, it's too late. Mi a kezéből kell kivenni? Well done, Watson. She was not faking. Miss White, you have no right to take your own life. Dr. Watson? Did you just save me? Or worse? Hát worse. Szarabb. A lényes képes végrehajtani egy bonyolult gyilkosságot, amikor rájött, nem tudna anyagi hasznot hozni, beárasztó vonzalra Albertet a fiát. Ő volt az, aki közvetlenül azután, hogy nem is kiengedte a hernyókat. Ja. Na nézzük, hogy döntöttek az emberek. Hát 92% ugyanígy adották meg, és amúgy ugyanezt a döntést hozták, úgyhogy abszolút jó döntést hoztunk. Nem tudom, miből kellett volna biztosra mennem, hogy az Albert vagy ő. Hát jó, neki volt több ideje, de hát 10 perc alatt azért be tudja zárni, nem? Tehát, hogy... Szóval... Where are you going? Érdekes. Holmes? Have you been invited somewhere? We have been invited, Watson, We have. Where to? to the Baker Street Irregulars' annual dinner. They sent us an invitation. It is on the table. A dinner? How could those street urchins afford anything like that? I can't understand your interest in them, Holmes. They're dirty. They wouldn't hesitate to steal your wallet. They... Watson, you should be Szevasz, excited. betyár. It is a secret dinner. Its location changes every year. Read the menu. Sounds mouth-watering. All right. We, the secret police of Baker Street, invite you, Sherlock Holmes, and Dr. Watson to our annual dinner. Menu, entree, frozen rat heads. Is this a joke? Not at all. Pray continue. Main course, sow's udder in Danny Nutcracker's way. Sounds disgusting, Holmes. Hedgehog goulash,
street turnips in homemade juice. Hát ez már egész jó hangzik a I can hear gulyás, them on the stairs now. süni gulyás. Well, we can't go there. We can't eat that. Watson, you'll hurt the feelings of those poor children. We have to go. Ez már igazából a játéknak a vége, mert nem a játék, hanem, Oh, Mr. Holmes, It is fine, Mrs. Hudson. hanem hát ugye Holmes. Mr. Holmes ugye nyomoz különböző ügyekben, és Dr. Watson is most getting görgettünk fel ready. egy ügyet, He és will ez be már a delighted következő to ügynek join a us. You don't look well, my young man. Ez Is there előzetese. something wrong? Don't tell me the dinner is cancelled. Mr. Holmes is my brother Leighton. He's in a prison cell. They say he's killed 2 men. You have to help us, Mr. Holmes, because I know he didn't do it. Where is he now? From what I've heard, they took him to the yard, and they gave him a good beating already. You know what they're like. They'll hang him. They won't look any further. Holmes, we have to help him. And forget about the dinner? Wiggins, I'll take the case. You're fantastic, Mr. Holmes. I'll be waiting for you at the crime scene. You'll be there, Na, right? ez az a It's következő, on de ez már nem Half Moon ma. Street in Whitechapel. Very well. Devil's Daughter is jó. Nem tudom, ez kérdés, vagy sem. Hát nem tudom, nem ismerem, úgyhogy nem tudok róla nyilatkozni, sajnos. Viszont, hát jó, 9-re terveztem a befejezést, mert meg akartam nézni a Juve Sevilla meccset, vagy a másikat. Mindegy, a második félidőt még látom. Ja igen, a Devil's Daughter az még ugyanez a Holmes, ugye? És aztán most van valami újabb Holmes, ahol ilyen fiatal, ilyen sútyerák, nem? Valami olyasmi, ugye? Azt hiszem. Abba belenéztem, nem is tudom, valaki játszott vele, és ugye az annyira nem is tetszett, mert ez a karakter, ezzel a stílussal, ez nekem amúgy így bejön. Tehát, hogy tényleg ilyen nagyon... Ja, igen. Ja, fű, az komoly. Hát akkor azzal nem fogok. De azt hiszem, ennek volt egy második része, ugye akkor gondolom az a Devil's Daughter, ami még ez a Holmes, és hát akkor a legújabbat kiadjam. Szerintem ennek a folytatásával fogok játszani, mert ez nekem bejött, tehát hogy tetszik. Igen, ahogy nem is tudom kinek a streamjében láttam, olyan kis szóval nem olyan, mint ez a karakter, igen. Igen, azt éreztem, hogy ott így valami, tehát meg nem annyira hiteles ezáltal. Tehát azért ez a Holmes, ezzel a kimértséggel, ezzel a karakterességével, tehát hogy ilyen nagyon, de ugyan, ja, lehet, hogy abban volt, nem tudom, mostanában láttam, hogy valahol, lehet, hogy akkor az nem a véresek voltak, a de VR. Nem tudom. Na mindegy, ezután majd akkor azzal fogunk játszani, hát itt most ugye még lesz pálya, és nyomozni fogunk, illetve be kell bizonyítanunk azt, hogy ennek a kis srácnak, ugye, aki szokott nekünk segíteni nyomozásokban, ez segített már, az öccse ártatlan valamilyen gyilkossági ügyben. Ilyen se volt még, tehát nyilván ki kell gondolom deríteni, vagy csak gondolom itt most azt kell majd bevezetni, hogy miért nem ő volt, és nem pedig az, hogy ki. Ez is egy érdekes, meg jó kihívás lehet. Megfogták a lényeget. Ja, hát nem most, mert most így épp készültem menni, úgyhogy egy picit későn érkeztél, bocsi. Direkt már ilyen 6 óra, hát fél 7 körül kezdtem el, és hát 9-kor akartam abba hagyni, hogy már a meccs elejére odaérjek, és tudjam nézni, de mindegy, hát a második félidőt láttam, hogy kicsit le tudok dőlni, sok volt azért mára is a munka, meg így időben akartam végezni, hogy ne ilyen késő éjszakában nyúlóan legyen stream. Úgyhogy viszont legközelebb holnap már lesz új adás, mert a zombiéknak az SEA meccsét fogom közvetíteni, az Illés Akadémia Spiritét. Este 7 órakor kezdődik, tehát már 7 óra előtt jön a felvezető műsor. Hát körülbelül 8-4-9-ig tart, szerintem, hogyha a BO1, tehát hogy nem több pályát fognak játszani. És azért raktam át már a Sherlock Holmes-ot a holnapról, mert utána rögtön az SEA meccs után dolgom lesz, úgyhogy péntek esti elfoglaltság, úgyhogy sajnos holnap csak egy rövid Counter-Strike mérkőzés fog beleférni, amit én fogok kommentálni. Ez már a vége. Hát ez a streamnek, a mai streamnek hát te edzettél, de nem tudom, nem volt nyitva a terem, mert azt mondod, hogy edzettél, de nem látszik. Na mindegy, ebben nem menjünk bele, én most elbúcsúzom, nagyon szépen köszönöm a figyelmet, hát és a késői belépést egy kicsit betyárnak, meg főleg Knobbernek, de itt volt László, aki már korábban elment, meg Arninak is köszönöm szépen, illetve mindenkinek, aki itt volt, de nem tudom, hogy ki volt az, mert nem írt be chaten. Úgyhogy remélem, hogy élveztétek az adást, illetve ezt a kis nyomozást. Egy picit hosszabbra sikerült, mint amit terveztem. Legközelebb holnap találkozunk az Illés Akadémia Spiritnek az SEA mérkőzésével, már 7 óra előtt várlak titeket.
és aztán pedig lehet, hogy szombaton például lesz hát ugye kell majd felvennem az eSport 1 tévének még egy próbaadást, és úgy nem főző stream, nem, azért abban nem csinálunk rendszert. Tehát az évente 1-2, hogy azért nagyot szóljon, de lehet, hogy szombaton lesz majd egy stream a párizsi Blast Majorről. Szombaton napközben több stream is van, és hogyha zombinak jó lesz, akkor zombival ketten közösen fogunk kasztolni, mert ma visszaírt az eSport 1 TV, hogy nagyon tetszett nekik a videó, amit küldtem, az SEA közvetítésemről, de ha kérhetik, akkor egy nagyobb eseményről is csináljak már egy ilyen próba felvételt, és akkor úgy voltam vele, hogy akkor megkérem inkább Zsombit, hogy akkor legyen már abban egy olyan ember is, aki nem a tudása miatt, vagy nyilván amiatt is, de akkor azért az úgy sokkal hitelesebb, mert hát ők is ugye ketten kasztolnak egy eSport 1-es közvetítésnél, és mondta, hogy benne van, csak nyilván kérdés az, hogy most ráírom majd szombaton, vagy valamikor jövő hét este. Na mindegy, valamikor a közeljövőben egy párizsi meccset is, a párizsi Majorről, igazi tier 1-es csapatoknak az összecsapását fogjuk közvetíteni Zsombival, úgyhogy nagyon izgi, tehát amiért is izgulok egy picit. De nyilván tök jó lesz, mert azért ismerjük már egymást, meg ha láttátok, szoktátok nézni az eSport 1 TV-t, akkor ti is ismerhetitek. Úgyhogy szerintem nem lesz amúgy más, mint egy SEA meccset közvetíteni, de az ember, aki írta ezt a levelet, azt mondta, hogy szeretnének egy ilyen demót, mert szerintük a tier 1-es csapatok meccsei azok, nem tudom, másfajta kommentátori skillek, mondjuk ez így nem írta le, de nem tudok másra gondolni, hogy mi az, amiben különbözik. Na mindegy. Úgyhogy lehet, hogy ez meg szombaton lesz, azt meglátjuk, kiírom majd időben a techbarat.hu-ra, a naptárba. Mára pedig búcsúzom, még egyszer köszi a figyelmet, Knobernek jó pihit, és nyújtsál mindenképpen, ha edzettél, nem tudom, mire edzettél, lehet, hogy ezért a Mekibe a szendvicset emelted így a szádhoz. Mindenki másnak pedig kellemes éjszakát, meg persze Knobernak is. Holnap este 7 órára találkozunk az Illés Akadémia Spirit soron következő SEA meccsével. Na jó, itt mindenkinek, vigyázzatok magatokra, szevasztok!